Ez itt az Égbe Kiáltó, a Hit Rádió keresztényüldözéssel foglalkozó műsora. Köszöntöm Önöket, én Tóth Géza vagyok. Mai adásunkban Jemen és Németország kerül górcső alá. Jemen rendben, de hogy Németország? Első hallásra talán meglepő, hogy a két ország hogy kerül egymás mellé műsorunkban. Jemen kevésbé kérdéses. Egy olyan közel-keleti országról beszélünk, ahol nyíltan üldözik a keresztényeket. Az Open Doors World Watch listáján az előkelő 5. helyet foglalja el. Hogy mit érdemes tudni az Arab-félsziget délnyugati peremén fekvő államról, Saifo Omar, a Migráció Kutatóintézet vezető kutatója mondja el, a keresztények jelenlegi helyzetét pedig Kodó Tímea, az Open Doors munkatársa fogja részletezni. Nos, mi van Németországgal? Európa gazdasági és kulturális központjából egyre aggasztóbb hírek érkeznek, mind a keresztény gyülekezetek belső állapotával, mind pedig az őket érő külső nyomásokkal kapcsolatban. A témában Bauer Bencét, az MCC Magyar-Német Intézet igazgatóját kérdezzük, majd pedig Mészáros Orsolya mondja el tapasztalatait, aki jelenleg cserediákként egy német egyetemi városban éli hétköznapjait. De itt lesz velünk Sipos Iris, az Offenzív Junger Christen munkatársa is ebben a témában, aki egy olyan keresztény közösségben dolgozik, amely hisz az egyház és a társadalom megújulásában, de közben igyekszik objektíven szemlélni a jelenlegi helyzetet. Két fő témánkon túl ismét számos rövid hírrel is igyekszünk tájékoztatni, és egyben imára sarkalni önöket. Tartsanak velünk! Amint azt említettem, az Open Doors World Watch listáján az 5. helyen Jemen áll. Az országban 2014 óta szörnyű polgárháború pusztít, amely a UNICEF szerint korunk egyik legsúlyosabb katonai konfliktusa és humanitárius krízise. A háború következtében már több mint 400 000 ember halt meg, nagy részük nem is fegyverek által, hanem éhezés és súlyos járványok, például kolera miatt. A mai napig az ország több mint fele, körülbelül 18-20 millió ember éhezik. Hogy mi a konfliktus lényege, kik is azok a huszik, és mit érdemes tudni a közel-keleti államról, Saifo Omar, a Migráció Kutatóintézet vezető kutatója mondta el a Hit Rádióban. Jemen történelmileg a közel-kelet egyik civilizációs központja. A kedvező éghajlatának köszönhetően már Krisztus előtt 5000-ben is volt civilizáció ezen a környéken. Később a klímaváltozás következtében ezek hanyatlani kezdtek, és Jemenben kialakult az a máig élő kaotikus állapot, ami látunk a híreket nézve. A 20. században Jemen gyakorlatilag két részre volt osztva, ez a 19. században is így volt, két nagy hatalom volt befolyással az országban. Az ország északi részét az Oszmán Birodalom ellenőrizte közvetett módon, hiszen az Oszmán Birodalom centrumától meglehetősen távol esett már Észak-Jemen, viszont az oszmánok fennhatóságuk alá vonták az iszlám szent helyeit, Mekkát és Medinát, és tovább terjeszkedtek az arábiai félsziget déli irányába. A másik nagy birodalom, amely hatással volt Jemenre, az a brit birodalom volt, hiszen azt látjuk, hogy Ádenben, illetve Dél-Jemenben, a tengerparti vidékeken a britek kötötték ki a flottáikat, ez egy fontos kereskedelmi csomópont és pihenőhely lett számukra útban India felé. Északon alapvetően zajditák élnek. Ma a Jemen lakosságának hozzávetőleg 35%-át teszik ki a zajditák, ők az úgynevezett ötimámos síták, akik teológiailag eltérnek az Iránban jellemző és Irán által vezetett 12 imámos síta világtól, és jellemzően, mint ahogy Jemenben mindenki, törzsi alapon szervezik meg az életüket. Jemenben a zajditák különböző imamátusokon, államalakulatokon keresztül hozzávetőleg 1000 éven át uralkodtak, vagy ellenőrizték legalábbis az országnak az északi részét, míg nem 1962-ben a különböző katonatisztek által alakított csapatok, illetve politikai erők át nem vették a hatalmat. Tették ezt a Jamal Abdul Nasser segítségével, aki az akkori világ önjelölt pánarab vezetője volt, Egyiptom elnökeként, és segítséget nyújtott mindazon politikai erőknek, akik, ha más nem retorikailag, de osztották az ő nézetét.
Innen származik az országnak a későbbi elnöke Ali Abdullah Saleh is. Ali Abdullah Saleh egy zajdita családból származik, majd aztán 1978-ban katonai vonalon megerősödött, átvette a hatalmat Észak-Jemenben, majd a két Jemen egyesítését követően 1990-től mind a két Jemennek, vagyis immár az egyesített Jemennek lett a vezetője. Mondhatjuk azt, hogy egy diktátora, amely, ahogy a saját szavaival élve ezt elmagyarázta, a viperák fején táncolva uralkodott az országban, ami azt jelentette, hogy az egymásnak feszülő törzsi, felekezeti és egyéb érdekcsoportok között lavírozva, a köztük lévő konfliktusokat kihasználva irányította az országot. Ali Abdullah Salehnek viszont a 90-es évek során számos problémával kellett szembenéznie, így alapvetően a gazdasági válsággal is, amiről tudni kell, hogy a Közel-Keleten ez általánosságban akkor is jellemző volt, és ma is jellemző, hogy egy mindenkori diktátor, elnök, király, nevezzük bárhogy, akkor tud hatalmon maradni, hogyha az alapvető élelmiszerárakat olcsón tudja tartani, az üzemanyagot támogatni tudja, és alapvetően az embereknek az alapvető igényeit kielégíti. Egyre nagyobb problémát okozott ez már 1990-es években az elnöke számára, és ezért különböző gazdasági megállapodásokat kötött a szaudiakkal, akik ugyebár olajban gazdag hatalom tőlük északra. A szaudi tőke mellett azonban más is érkezett, mégpedig a szalafita hitszónokok, amelyek mondhatjuk, a szaudi gazdasági befolyás árnyékában érkeztek, és elsősorban az országnak a zajditák által lakott északi részein okoztak problémát. A helyi zajdita elit egyébként joggal érezte úgy, hogy kezd megrendülni alapvetően az ő vallási autoritásuk, köszönhetően a jól finanszírozott szaudi hitszónokoknak. Így jött létre a húszi mozgalom. A húszi mozgalom gyakorlatilag egy törzszövetségként működik, amely a zajdita törzseket fogja össze egy ernyő alatt, és ad nekik egyfajta ideológiai ernyőt. Az 1979-es iráni iszlám forradalom volt az, amely ideológiailag segítette a húszi mozgalomnak a megalakulását, és a zajditák, pontosabban hát a húszi ernyőszervezet azóta gyakorlatilag iráni segítséggel, iráni támogatással őrzi a hatalmat az országnak ezen a részén. 3-as jelszava a húszi mozgalomnak: halál Amerikára, halál Izraelre, átok a zsidókra. Ez egyértelműen tehát az iráni iszlám forradalomnak a behatására készült, hiszen látjuk azt, hogy Jemen történetében hagyományosan volt virágzó keresztény közösség, volt virágzó zsidó közösség, és összességében nem volt jellemző az a fajta felekezeti ellenségeskedés, amit a húszik a későbbiekben a zászlajukra tűztek iráni ráhatással. Ugyanakkor látni kell, hogy Jemenben máshol is rosszul mentek a dolgok, vagy rossz irányba fordultak a dolgok a 90-es évek második fele óta, és az ország déli és egyébként szunniták lakta területein is komoly gazdasági válság jelent meg, ami azt jelentette, hogy a hagyományos törzsi struktúrák, bár továbbra is fontosak maradtak, de nem mindenki számára tudtak kellő szociális hálót nyújtani, nem mindenki számára tudták alapvetően a politikai előnyöket megadni, amikre a társadalom különböző csoportjainak szüksége volt, így aztán a társadalomnak a perifériáin megvetette a lábát az Al-Qaida. Ennek az egyik szimbolikus momentuma a 2000-ben következett el, amikor a US Call amerikai repülőgép hordozó ellen és egy terrortámadást hajtottak végre az Al-Qaidának az aktivistái Jemenben, illetve a 2000-es évek derekán a kormányerőket is támadták, és feszültségek alakultak ki. A kormányerők gyakorlatilag elvesztették az ellenőrzésüket az országnak számos részén. Tudni kell azt, hogy itt mégiscsak hegyvidékek szabadalják az országot, törzsek laknak bizonyos területeken, tehát az államhatalom az gyakorlatilag mindig is gyenge volt. Ali Abdullah Saleh egészen 2011-ig uralta az országot, amikor is eljött az úgynevezett arab tavasz. Ahogy a legtöbb arab országban, így Jemenben is nagyon súlyos gazdasági, társadalmi problémák voltak, amik a felkelést életre hívták. Leginkább gazdasági okokra volt ez visszavezethető, az üzemanyagáraknak a megnövekedésére,
és arra, hogy az ország lakosságának, és egy fiatal demográfiáról van szó, fiatal generációk úgy érezték, hogy a regnáló rezsim nem őket képviseli már. Rövid, kaotikus időszak következett, amikor is, mint a legszervezettebb erő, a huszi mozgalom tört előre. A huszi mozgalomnak a fegyveresei északról elindultak dél irányába, és 2014-re elfoglalták a fővárost, Szanát. Ezt nem tűrhette Szaúd-Arábia, hiszen tudni kell, hogy Szaúd-Arábia először Ali Abdullah Szalehet, majd az utódjában lévő új elnököt támogatta. 2015-ben ezért Szaúd-Arábia háborút indított egy arab szövetség, öbölmenti szövetség élén a huszi lázadókkal szemben. Alapvetően ez egy véres háború volt, 13 000 ember vesztette életét jemeni részről, de ennél jóval nagyobb volt azon civileknek a száma, és itt 380 000 emberről beszélünk, akik a gyógyszerhiány miatt, az élelmiszerhiány miatt, vízhiány miatt vesztették életüket, tehát közvetett módon a háború közvetett hatásai miatt vesztették az életüket. A szaudi háborúnak aztán vége lett, miután Szaúd-Arábia alapvetően nem tudta teljesíteni azokat a katonai célokat, amiket kitűzött, és az iráni fegyverekkel, drónokkal, rakétákkal ellátott huszi lázadók egy idő után már Szaúd-Arábiának a belső területeit kezdték fenyegetni, amelyekre rakétákat lőttek ki, illetve drónokkal támadtak különböző olajrétesítményeket. Ma ott tartunk, hogy Jemen gyakorlatilag 3 nagy részre szakadt. Az első a huszik által uralt terület, az ország északnyugati részén, a belső részen, tehát tengerparttal nem rendelkező részen székel a nemzetközileg elismert jemeni kormány, délen pedig a déli átmeneti tanács terjesztette ki a hatalmát, amelyet az Egyesült Arab Emirátusok támogat, aki egyébként komoly részvényese volt a szaudiak által vezetett koalíciónak. A közel 32 milliós jemeni lakosságból csak kis számban vannak keresztények az országban. Nehéz megtudni a pontos számokat, hiszen titokban kell élniük. Jézus követése Jemenben rendkívül veszélyes, mivel az iszlámról való áttérést az iszlám és az állam törvényei is tiltják. Mit jelent ez a mindennapokban? Először is a gyermekek felügyeleti jogának elvesztését, letartóztatást és akár az úgynevezett becsületbeli gyilkosságokat is. Az egyházi vezetőket, lelkészeket bebörtönzés és kínzás fenyegeti. A jemeni keresztények életéről, kihívásairól Kodó Tímea, az Open Doors munkatársa beszélt a Hit Rádióban. A nagyon nehéz sorozatos polgárháborúból, mi egyéb politikai elnyomásból, kialakult helyzetből nagyon sokan mentek külföldre dolgozni, és előfordult, hogy keresztény országban, vagy olyan muszlim országban, ahol keresztényekkel is, keresztény vendégmunkásokkal is szintén érintkeztek, mint például az öbölmenti országokban, vagy Szaúd-Arábiában, és ezekből az érintkezésekből, ez a több százezer vendégmunkásról beszélünk, tulajdonképpen ez az ország fő deviza forrása, a vendégmunkásoknak a bevétele, valamint az USA-ban, Angliában is vannak van elég sok jemeni vendégmunkás. Magyarországon, mivel a Dél-Jemen egy szovjet típusú köztársaságá alakult egy forradalom után, voltak jemeni tanulók a kommunizmusban, én tudom, hogy vannak jemeni orvosok, akik mindig praktizálják Magyarországon, akik magyar feleségük lett, és nem mentek vissza a Jemenbe. Szóval mindenhol most így megnyílt az ország, és így a személyes tapasztalatok után, amikor mondjuk megtérnek, és visszajönnek a saját országukban, akkor kezdett így elterjeszkedni a kereszténység. A második nagyon fontos tényező az, hogy a polgárháború óta, de még előtte is nagyon sok keresztény szervezet, humanitárius szervezet jelent meg az országban, és a humanitárius dolgozókkal való természetesen nagyon avatos, nagyon korlátozott kapcsolattartás során is megtértek jemeni emberek. Szóval ami eddig soha nem történt igazándiból a sok évszázad alatt, ami lehetetlennek tűnt, ez most valóban megvalósul. A harmadik tényező
az internet, bár az internet csak nem nagyon jól működik Jemenben, de inkább a rádió, sok a parabola antenna, a televíziós műsorok, ilyen kifejezetten különböző jemen arab dialektusokban sugározzák nagyon sok keresztény missziók, evangéliumot hirdető műsorokat, illetve olyan műsorok, ahol jemeni emberek szerepelnek, akik elmondják a történetüket, és így alakult ki egy ilyen távegyház, ilyen távkapcsolatokon épülő egyház, és teljesen az is előfordul, hogy valaki keresztény ezeken keresztül, de a nagy kérdés az, hogy ezt hogyan mondja meg a körülötte lévőknek. Az Open Door listáján a Jemen az 5. helyet foglalja le, és szóval olyan szintet jelent, hogy igazándiból a hitnek bármilyen manifestációja, nyilvános kinyilvánítása nem is nagyon nem lehetséges, ez olyan szint, mint Szomália és Afganisztán, és olyan történetet is ismerek az Open Doors-tól, hogy valaki külföldön tért meg diákként, és visszajött, és nagyon összeszedi a bátorságot, hogy elmondja szüleinek, hogy ő megtért keresztény, illetve az ember tényleg kockára teszi az életét. És az apjával gondolta kezdeni, elmondta az apjának, és az apja bevallotta neki, hogy ő is tulajdonképpen évtizedek óta keresztény, és soha nem mondta meg. Ezek tényleg döbbenetes történetek, de sok ilyen van. Azt kell tudni, hogy nagyon számítanak a jemeni keresztények a mi imáinkra. Nagyon természet fölötti módon lehet egy sakot működni, hogy hova menjek, hova nem menjek, kivel, kinek mit mondjak. Olyan történetek is vannak, hogy előfordulnak, hogy bátrabbak is a jemeni keresztények, főleg, hogy most a mostani háború miatt sokan kényszerültek szomszédországokba, menekült táborokba. És olyan információim is vannak, hogy viszont menekült táborokban nem azok a viszonyok érvényesülnek, mint otthon, ott lehet szabadon hirdetni az evangéliumot, és sokan térnek meg. Szóval úgy tűnik, hogy most valami elindult, valami átalakult, és bár érdekes, hogy nagyon fejletlen országról van szó, a fejlesztési indexen az utolsó előtti helyen áll Jemen a Afrikai Köztársaság, Közép-Afrikai Köztársaság előtt az egész világon, de akkor is, mivel ott van jelentve az Al-Qaida és az Iszlám Állam, az állami hatóságok nagyon fejlett eszközökkel rendelkeznek. Szóval a keresztények beszámolói után is tartanak attól, hogy a mobiltelefonjuk alapján követik őket, figyelik a beszélgetésükre. Több ilyen történet volt az elmúlt évben, hogy letartóztatják mondjuk egy keresztényt, és elveszik a mobiltelefonját, és minden kikutatnak a mobiltelefonja alapon, és így próbálnak föltérképezni egy föld alatti házi csoportok hálózatát, és emiatt is buktak több ember, köztük többen kellett külföldre menekülniük. Előfordulnak, hogy valóban kínozzák őket, letartóztatják, egy esetben tavaly valakit megölték. Ezek nagyon-nagyon nehéz helyzetek, szóval itt tényleg egy nagyon nagy szellemi álló van szükség, és ezt próbáljuk az Open Doors-on belül biztosítani, hogy közé kitesszük ezeket a témákat, és pozítjuk mindenkit az imára. Köszönöm. Rövid híreink következnek. 2 évre ítéltek el egy iráni keresztényt, a hírhedt Evin börtönben kell letöltenie büntetését. Amikor Lelá Száti hazáját elhagyva Malajziába keresett menedéket és megkeresztelkedett, nem sejtette, hogy ez a döntése 7000 kilométer távolságból is börtönbe juttatja. Még 2017-ben tért haza időszüleihez Iránba. A látogatás lidércálommá vált a 45 éves hívő számára. 3 héten keresztül kihallgatták, és ügyészek bizonyítékokat gyűjtöttek megkeresztelkedéséről és malajziai tevékenységeiről.
Bűnössége alátámasztására tették mindezt. Akkor még megúszta a büntetés nélkül. Több mint 7 évvel később, idén, 2024-ben végül letartóztatták apja otthonában, és nemzetbiztonság elleni tevékenység vágyával a hírhedt Evin börtönbe zárták. Egyiptomban molotov koktélokat dobáltak hívők otthonaira. Több keresztény nőt megvertek. Komoly konfliktus alakult ki amiatt, hogy keresztények egy még 2000-ben megvásárolt telekre végre építési engedélyt kaptak. Az ezen felháborodott muszlim tömeg végigvonult a keresztény városrészen, kövekkel betörve a keresztény tulajdonú házak ajtajait és ablakait. Ezután az említett telekre vonultak és megsemmisítették az ott tárolt építőanyagokat, 3 autót pedig megrongáltak. Az egyiptomi biztonsági szolgálatok tudtak a feszültségekről, mégsem védték meg a keresztények otthonait, állítja egy emberi jogi csoport. A kopt ortodox egyház lelkészei ugyan 4 nappal az első támadás előtt már értesítették a biztonsági szolgálatok tisztviselőit a veszélyről, ők mégsem tettek erőfeszítéseket a támadások megelőzése érdekében. Végül jöjjön egy igazán égbe kiáltó ügy az Egyesült Államokból. 88 évesen kerülhet börtönbe egy életpárti aktivista. Eva Edelnek, egy kelet-európai kommunista koncentrációs tábort túlélő 88 éves keresztény hölgynek az a bűne, hogy megsértette az idézem klinikai bejáratokhoz való szabad hozzáférésről szóló törvényt, amikor egy Nashville melletti klinika előtt tüntetett. A konkrét vád, hogy megfélemlítette és akadályozta a klinika alkalmazottait, illetve egy pácienst, aki reproduktív egészségügyi szolgáltatásokat keresett a klinikán, magyarul abortuszra várt. Egy szövetségi bíró április elején bűnösnek találta őt és 4 társát, az ítélet várhatóan július 30-án hirdetik ki. Edelnek emellett egyébként több másik abortuszklinikánál tartott tüntetés miatt is felelnie kell. Várhatóan 11 év börtönbüntetéssel és $350,000 pénzbírsággal kell majd szembenéznie. Az idés hölgy a Daily Signalnek elmondta, már beletörődött abba, hogy élete végéig börtönben lesz a tiltakozásaért, amelyek során ő és mások megpróbálták lebeszélni a nőket arról, hogy végrehajtsák a tervezett abortuszt. Ezekben a napokban Nyugat-Európa elképesztő átalakuláson megy keresztül. Nem olyan régen katolikus és protestáns egyházak egyaránt Ramadánt ünnepeltek. Olaszország, Franciaország, Nagy-Britannia, Belgium nagyvárosainak neves templomaiban és katedrálisaiban. Hollandiában a katolikusok a nagyböjtöt keresztény Ramadánra keresztelték át. Németországban maga Olaf Scholz szövetségi kancellár nyitotta meg a böjti időszakot, Frankfurt egyik utcáján csillagokkal és kivilágított Happy Ramadan felirattal emlékeztettek a Ramadán szent hónapjának kezdetére. Egy németországi általános iskola tanárai a tolerancia és szolidaritás jegyében megtiltották az iskola 5. osztályosainak, hogy vizet igyanak az osztálytermeikben, tekintettel arra, hogy az osztályban 3 muszlim gyerek a Ramadán miatt böjtölt. Szinte ezzel egy időben Németország több pontján nagy számú muszlim csoport az iszlamista kalifátus kikiáltását sürgette. Algirrá, Beiruttá alakultak a főterek, kaftános férfiak, elfátyolozott nők tömegei vonultak utcára. A muszlim vallás és kultúra térnyerésével egy időben a keresztény egyházakat sajnálatos módon sorra hagyják el a hívek, nem egy esetben azért, mert áttérnek az iszlámra. Miközben templomok és gyülekezetek kerülnek bezárásra, éles viták zajlanak a vezetőségben, hogy miként reagáljanak egyrészről a migráció, másrészről a progresszív liberalizmus kihívásaira, valamint az ezek miatti egyházat érő folyamatos kritikákra. Kialakult egy negatív kép a kereszténységről. Destruktívnak és kirekesztőnek tartják egyre többen. A verbális támadásokon túl növekvő tendenciát mutatnak a templomok, istentiszteleti helyek ellen elkövetett fizikai támadások is, főként baloldali antifa, radikális LMBTQ csoportok és muszlim radikálisok részéről. Mi történik? Mai műsorunkban Németországra fogunk koncentrálni, ahol Bauer Bence, az MCC Magyar-Német Intézet igazgatója szerint nagyon kettős helyzetben vannak mind a katolikus, mind a protestáns keresztények.
Már most nyilvánvaló a kereszténység visszaszorulása. A jövő tekintve pedig még súlyosabbá válhat a helyzet. Folyamatosan rapid módon csökken a hívőknek a száma, és különböző olyan társadalmi vitákban bocsátkozott egyébként a német katolikus meg evangélikus egyház, amely kettő irányba mutat. Egyik oldalon próbálnak valamilyen módon egy progresszív, liberális irányt felvenni, és a társadalomnak az vét vagy valós társadalmi elvárásoknak megfelelni. A másik irányban van egy erős konzervatív ellenmozgalom, akik nem jó szemmel nézik ezt. És amikor ugye arról beszélünk, hogy a német egyházból folyamatosan kilépnek hívők, akkor erre a kettős tendenciára reakció ez. Egyeseknek a német egyház feladta az énjét, feladta a keresztény tanítást, feladta a Rómával történő jó kapcsolatot, mások szerint meg nem elég progresszív, nem elég liberális, nem elég szabadelvű, és ennek a kettősségnek a csapdájában vannak az egyházak, és főleg a katolikus egyházra érvényes ez, ahol ugye van egy római kötődés is, és a 27 német érsekségből álló egyház különböző, kicsit regionálisan is eltér ez a képlet, különböző módon próbál ezekre a társadalmi kihívásokra választ adni, és nem mindig sikerül ez jól. Ez konkrétan úgy néz ki, hogy manapság már messze 50% alatt van Németországban a katolikusoknak és a luteránusoknak az aránya, ez még 30 évvel ezelőtt 70% volt, most 50% alá csökkent, és minden évben több százezren kilépnek az egyházból. Ennek van természetesen, nem szabad elhallgatni a magyar hallgatók elől, van egy fiskális relevanciája is, nem csak egy világnézeti, hitbeli kérdés, hanem egy pénzügyi kérdés is, ugyanis Németországban a személyi jövedelemadón felül még egyszer 8, a délnémet tartomány 8, és mindenhol máshol 9%-os egyházügyi adót ró le minden egyes állampolgár, aki az egyháznak hivatalos tagja. És ez nem kevés összeg, gyakorlatilag a személyi jövedelmot megfejeli még egy további 8%-nyi adó, az a személyi jövedelmű adó az alap, és annak még egyszer 8%-át pluszban be kell fizetni, ez akár elérheti mondjuk a 100-150 eurót is, attól függ, hogy ki mennyi adót fizet. És sokak ezt az anyagi motivációt tartják egy erős motivációnak, ami egyébként azzal is együtt jár, hogy a német egyházak viszonylag vagyonosak, és nagyon sok gyakorlatilag fényűző életről szóló tudósítás jelent meg az utolsó években. Voltak olyan esetek a limburgi püspöknél, hogy gyakorlatilag luxus felújítások voltak, luxus lakásban lakott, villában, megfelelő személygépjárműkkel közlekedtek. Ez sok hívő számára visszataszító, van egy anyagi relevanciája is, és akkor ugye az utolsó években folyamatosan felbukkantak a különböző abúzusok, különböző visszaélések, akár szexuális visszaélések is, ezeket a német egyház próbálja feldolgozni. Sok hívő számára megrendült a bizalom a német katolikus egyházban, és ezért is lépnek ki. Ez ugye az egyik oldal, és akkor vannak nagyon sokan, akiknek túl messze megy az összes reformjavaslat, akiknek túl messze megy akár a szinodális út által javasolt reformcsomag, és úgy látják, hogy a német katolikus egyház feladta például az evangélium hirdetését, feladta a saját énjét, feladja az identitását, és próbál gyakorlatilag vélt vagy valós társadalmi elvárásoknak megfelelni. Szóval ez a kettősség jellemzi a viszonyt, és az egyébként beszédes, hogy nagyon sok német nagyváros van már, ahol már a muzulmánok aránya olyan rapid módon növekszik, hogy Frankfurtban például lassan több a muzulmán, mint a katolikus, illetve több a muzulmán, mint az evangélikus, és ez hosszú távon megbélyegzi egyébként a társadalmi együttélést is. Tudjuk azt, hogy Németországban lehetséges, hogy állami egyházak, állami iskolákban is hittant oktassanak. Ezek a hittanban résztvevőknek a gyerekek a száma folyamatosan csökken. Ellenében nagyon sok olyan muzulmán gyerek van, aki muzulmán hittan követel. Szóval itt egy nagyon nehéz kihívás van, és ugye a bevándorlás okozta, muzulmán közösségek okozta kihívásokról még nem is beszéltünk. Az országban több társadalompolitikai változás is történt az utóbbi időben, amelyek kapcsán az egyházak csendben maradtak, vagy éppenséggel üdvözöltek olyan változásokat, rendeleteket és törvényeket, amelyek a keresztény tanításokkal szembe mennek. Többször beszéltünk szerintem már ebben a műsorban is az úgynevezett önrendelkezési törvényről, ami ugye most megszavaztak múlt hónapban, és lehetővé teszi, hogy akár évente egyszer az ember nemet váltson mindenféle biológiai vagy műtéti beavatkozáson kívül. Azaz gyakorlatilag teljes őrület van, és itt a német egyházak nagyon halkak voltak, nem emeltek szót. Úgy vélték, hogy ez egy
olyan társadalmi mozgás, ahol nekik nem kellene ez ellenében állást foglalniuk. Egy-két érsek megfordult, aki szót emelt, de összességében testületileg a német katolikus egyház ebben nagyon halk volt, nem foglalt állást, inkább egy kicsit meghunyászkodott a társadalmi elvárások felett, vagy a vélt társadalmi elvárások miatt. Annyit kell tudni, hogy Németország nagyon nagy szerepet játszik a Zentralkomitee der Deutschen Katholiken, szóval a német katolikusnak a központi bizottsága, így lehetne ezt lefordítani, nem szép szó ez a központi bizottság, rossz emlékeket ébreszt bennünk magyarokban, de mégis így hívják ezt. Ők például az önrendelkezési törvényt üdvözölték, hogy ez milyen jó, mert az emberi méltóságot erősíti. Na most itt azért vannak minimum 2 vélemény, azért uralkodik az önrendelkezési törvények kapcsolatosan, és ott lehetne szerintem egy nagyon karakán álláspontot megfogalmazni, és pont azért, mert például ilyen kérdésekben halk, csendes az egyház, pont ezért nagyon sokan hátat fordítanak, és elhoztam itt egy újságot, a Tagespost, most nem a reklám helye, de akik katolikus hetilap, akik például kritizálják ezeket a liberális, centrista tendenciákat a német egyházban, a német katolikus egyházban, és szót emelnek ez ellen. Na, de ugye emellett ugye vannak más kihívások is, az abortuszt említette. Németországban tavaly előtt óta hivatalosan már szabad abortusz szolgáltatásokat reklámozni, szerintem erről is beszéltünk. Itt is csendben maradtak az egyházak, ezt alapvetően nem kritizálták nagyon, és ami még meglepőbb, most a német zöldek által erősen támogatott abortusz mozgalom lépett színre, és hivatalosan a német kormányzat prezentált egy olyan javaslatot, amely szerint az abortuszt a jövőben teljesen legalizálják, és itt is kevés protest jött az egyházból. Valahogy az egyház, mintha magával lenne elfoglalva, a saját akár abuzus esetek feldolgozásával, a elbizonytalanodásban, a társadalom részéről keltett nyomást. Nagyon sokan úgy vélik, egy Bertelsmann kutatás által publikált adatok szerint, nagyon sok hívő úgy véli, hogy nem bízik már az egyházban, nagyon sok hívő úgy véli, hogy változtatni kellene az egyháznak a politizálásán, és ők ebben nagyon bizonytalan lett az egyház, szóval nem tud egy emberként kiállni, és akkor ugye a szinodális út még ugye a harmadik rész, ahol ugye követelik a homoszexuális megáldását, női papság bevezetését, cölibátus eltörlését. Itt viszont a német egyház már hivatalosan Rómával is konfliktusba keveredett. Ferenc pápa kimondta, hogy ezek elfogadhatatlan tételek, viszont a német egyházi vezetők, és egyébként itt a laikusoknak is egy nagy szerepe van, nagyon nagy meggyőződéssel, nagyon nagy magabiztossággal haladnak ezen az úton, és én úgy vélem, hogy ebből még akár nagyobb konfliktus is keveredhet. Azaz sok belső bizonytalanság, a társadalmi változásokra, társadalmi kihívásokra nehéz választ találni, és így valahogy a német egyház, most főleg a katolikus egyházról beszélek, nehéz helyzetben van. Talán az evangélikus egyház, ezek a problémák ott is jellemzőek, ugye most a női papság az nem egy téma ott, ugye az már van, de példagyanánt a migrációval kapcsolatosan nagyon sokan úgy vélik a evangélikus egyházon belül, hogy serkenteni kell a migrációt, és nagyon erősen zöldpárti attitűdöket hangoztatnak. Például az evangélikus egyház hivatalosan is egy migránshajót finanszíroz a földközi tengeren, ahol begyűjtik az illegális migránsokat Líbia vagy Tunézia partja előtt, és Olaszországba viszik őket. Ezt a német kormány is egyébként támogatja, és ők is támogatnak ilyen migránshajókat, és ezzel konfliktust előidézve Olaszországgal. De miért támogatók bizonyos egyházak olyan ellentmondásos kérdésekben, amelyekben adott esetben akár saját maguk ellenségévé válnak? Most önmaguk felszámolásában a fele baráti szeretetre hivatkoznak, vagyis a Bibliában vélik megtalálni a magyarázatot. A németeknél azért mindig ott van az, hogy a történelmükből ők úgy vélték, hogy levonták a megfelelő következtetéseket, és ők úgy látják, hogy akkor jó emberek, ha úgymond a világ összes elesett emberén segítenek. Na most itt ugye illegális migránsokról van szó, és embercsempészetről van szó, és az embercsempészeknek megkönnyítik az életüket, ugyanis az embercsempészek mit csinálnak? A földközi tengeren gyakorlatilag mindenféle navigációs képtelen hajókra rakták a migránsokat, akik egyébként ebben tényleg szegény és elesett emberek, de ahelyett,
hogy megmentik őket és visszaviszik Líbiába, Tunéziába, Észak-Afrikába, elviszik őket Olaszországba több száz kilométerre. Nem mindenképpen abban merül ki szerintem az emberszeretet, hogy tömegesen más országokból lévő embereknek lehetővé tegyük, hogy pozíciót, helyszínt, lakhelyet változtassanak. Szerintem mindenkinek a szülőföldjén kellene tudni boldogulnia. Nyilvánvalóan nehéz a viszony, nehéz helyzet van Afrikában, de pont ott kéne szerintem segíteni, hogy ott tudjanak az emberek megélni, és nem importálni a problémákat, meg a nehézségeket Európában. És bár itt vagyunk a migrációnál, ugye ezt is kérdezte előbb, ezt ugye nem válaszoltam még olyan részletesen meg. Hát ugye azért is nagy nyomásnak van kitéve a katolikus meg az evangélikus egyház, keresztény egyházak Németországban, mert ugye viszont a muzulmánok száma folyamatosan nő. És a muzulmánok viszont nagyon vallásosak, és a saját vallásosságukat mutatják, erőteljesen mutatják. 10 nappal ezelőtt Hamburgban a kalifátus mellett tüntetett nagyon sok ember, 1200 ember. Természetesen, ahogy ez a muzulmánoknak szokás, szigorúan elválasztva férfiak és nők, és a kalifátus azt jelenti, hogy a sária uralma érvényesüljön, és a radikális muzulmánok egyre inkább megjelennek Németországban, egyre inkább magabiztosan vállalnak szerepet. Ugye ez a hamburgi tüntetés egy St. Georgen városrészben volt, egyébként normális, egészen a középosztály által lakott polgári negyedben, azaz már ott is megjelennek ezek a radikális muzulmánok. És hát ugye minél fiatalabb korosztályt vizsgáljuk, annál inkább bevándorlók és muzulmánokban áll ez a korfa össze, és ez is egy kihívás. Ugye a keresztényeknek általában kevesebb gyerekük van, messze kevesebb, mint 2, a muzulmánoknak meg sokkal több. És így aztán a lakosságnak az összetétele is meg fog változni, és ugye az itt a kérdés, hogy fog kinézni Németország 2050-ben, 2100-ba, és ezek a tendenciák így, ahogy van, folytatódnak, akkor a német nagyvárosoknak nagy része muzulmán dominanciára kerül. Felismerte a német politika, hogy cselekedni kell, de hogyha a dimenziókat megnézzük, hogy ahogy a német politika felismeri a problémát és cselekszik, akkor ez egy nagyon lassú folyamat. Ugye 2015-ben indult el az igazán nagy hullám, de előtte is volt már migráció, és előtte is voltak már nemzetközi háttérrel, vagy külföldi háttérrel rendelkező emberek, hogy ezt így szokták Németországban mondani. Vagy most már az egész új liberális mainstream már úgy mondja, hogy olyan emberek, akik régebb óta itt vannak, németek, és olyan emberek, akik nem olyan régen jöttek ide, migránsok. Szóval már ezt a migráns németet már nem igazán szabad mondani, úgymond, és nem például a német külügyminisztérium folyamatosan törli mindenhol intézményekben, meg megszólításokban a Deutsch szót, azaz német már ne forduljon elő. Ez nyilvánvalóan egy egészen extrém zöld megnyilvánulás, szerintem az emberek többsége nem tartja ezt jónak, és nem így gondolja. Na de 2015-ben volt ez a nagy hullám. Előbb-utóbb a CDU is felismerte, hogy ez nem volt teljesen jó. A jelzőlámpa koalíció viszont alapvetően jónak tartja ezt a tendenciát, serkenti, ugye állampolgársági törvény van, 3 év után bárki állampolgárságot kaphat, finanszírozzák a migránshajókat, 350 000 ember jött Németországba tavaly, ukránokat nem beleszámítva, és azt tartják nagy sikernek, hogy tudták gyakorlatilag 10-ről 15 000-re tudták növelni a kitoloncolások számát, durván ilyen dimenziókról beszélünk, de hogyha még megduplázzák, meg háromszorozzák is a kitoloncolások számát, a beérkező emberek jönnek, és akarnak menni Németországba, vannak ott közösségek, kellemesek a német szociális ellátmányok, és míg a németek ezen változtatnak. Ugye most ebben arról van nagy vita, hogy lehet-e a menedékkérőknek úgymond hogy olyan kártyát a kezükbe adni, amivel kizárólag élelmiszert tudnak venni, és nem pénzjuttatásokat. Mert pénzjuttatásnak az a nagy hátránya, hogy egy csomó átutalásra kerül sor azokban az országokban, ahol jönnek a menedékkérők, és a úgymond becálkát, gyakorlatilag egy ilyen prepaid kártya, azzal viszont csak élelmiszert lehetne venni. Ez egy óriási vita, és amikor az AfD ezt a Dresdai városházán ott benyújtotta, és megszavazta például a CDU, akkor nagy kritika alá került a CDU, hogy lehet egy ilyen indítványt támogatni, holott a szélsőjobboldali, úgymond szélsőjobboldali AfD-től jött. Szóval itt tartunk még, azaz még csak arról van szó, hogy lehet-e olyat lépni, hogy úgymond természetbeli juttatásokat kapnak a migránsok, még, és a készpénzt vagy a pénzjuttatást visszaszorítani, és amikor lassan mennek a kitoloncolások. De ilyen dimenziókba vált a német politika, akkor itt nem történik váltás. Szóval ez olyan, hogy csak ez egy hangsúly eltolódás. A CDU most ugye azt mondja, hogy
korlátozni kell, de egyébként konkrét javaslatokat nem tesz. Most lesz ugye a CDU kongresszus a napokban, most tanácskoznak Berlinben. Ott például olyan kitételek is szerepelnek, hogy azok a muzulmánok, akik egyébként osztják a német értékeket, a Németország értékek, azok oda tartoznak Németországhoz. Na most ez bárki mondhatja magáról. Szóval nagyon lassan haladnak, és én nem látok igazán tendenciát, vagy fordulatot. Akkor lesz fordulat, ha tényleg egyes tartományban olyan erők kerülnek hatalomra, AfD, akik egészen egyértelműen karakán álláspontot képviselnek, és elmondják, hogy mit gondolnak mindenről. Szerintem ez most kétesélyes, ugye ősszel Brandenburgban, Szászországban és Türingiában parlamenti választásokra kerül sor, tartományi parlamenti választásokra, ott viszont ez eldől, hogy az AfD bizalmat kap-e. Nagy valószínűséggel mindenhol első helyen szerepel az AfD, de kérdés az, hogy kormányt tud-e alakítani, vagy viszont beveszik a kormányzásba valamilyen mértékben. Ugye régebben ugye az volt a tételmondat a politológusok körében, hogy az AfD egy ilyen embertelen, istentelen párt, és gyakorlatilag Isten ott nincs jelen, és egy hívő ember nem szavazhat AfD-re. Ez nem teljesen így van. Ugye voltak különböző álláspontok is a német egyház részéről, hogy nem szabad az AfD-re szavazni, erről aztán volt egy nagy csörte, mert egy másik püspök viszont azt mondta, hogy igen. Egy evangélikus, helyi evangélikus lelkészt egyébként nem engednek tovább praktizálni, miután kiderült, hogy az AfD-nek egy listáján elindul az önkormányzati választáson. Ebben is jó nagy megosztottság. Igen, ebben is van egy nagy megosztottság, de szerintem kijelenthető, hogy ugyanúgy ott vannak az AfD támogatók az egyházak, meg a hívők körében, mint a nem hívők körében. Nem lehet arról beszélni, hogy ez egy Istent megvető vagy elutasító párt, és nem lehet szerintem, mint a németek 20% az AfD támogatja, ugyanúgy a hívők nagyjából 20% az AfD támogatja, keleten 30-35%, nem lehet ezeket az embereket félresöpörni szerintem, és ugyanúgy figyelembe kell venni. És természetesen az AfD-ben van sok olyan ember, aki hívő, és ez szerintem egy fontos ezt figyelembe venni a következő politizálásnál. Következő megszólalónk Sipos Iris, az Offensiv Junger Christen szervezet munkatársa, német vonatkozásban nem szeret keresztényüldözésről beszélni. Hiszen, elmondása szerint, megvan a mozgástér, a kultúra egyháztörténeti átitatottsága, a népegyházak státusza és intézményes tekintélye. A problémát ő abban látja, hogy a hívők sokkal inkább félnek az imidzsvesztéstől, mint a belső lelki és hitbeli kiüresedéstől. Igen, úgy gondolom, hogy Németországban a vallásnak, az egyháznak, az egyházaknak kiemelt jelentősége van a társadalmi berendezkedésben. Az alkotmány elismeri és méltatja a vallások közösséget építő szerepét, és támogatja is, támogatólag neutrális, így fogalmaz az alkotmány. Innen nézve a kereszténység Németországban köszöni jól van. A katolikus egyház és a protestáns tartományi egyházak népegyházként szorosan be vannak kötve a közéletbe, olyannyira, hogy az állam szedi be az egyházadót, és az egyházi dolgozók közalkalmazottak, köztisztviselők is. Mindkét egyház jelen van a köztévé rádió média tanácsaiban, a művelődésben, az oktatásban, a kultúrában, az egészségügyben, a szociális szférában, mindenhol. És ebbe a mintázatba próbálják integrálni a növekedő iszlámcsoportokat is, ami aránylag jól sikerült, legalábbis intézményi szinten. És egészen az ezredfordulóig úgy tűnt, hogy ez az integráció sikertörténet, működik a multikulti, a vallások közegében is. Most azt látjuk, hogy ez a remény egyre inkább szertefoszlik, az egyház integráló ereje elpárolog. Az aktív keresztények aránya a köznépességben folyamatosan csökken, és a népegyházakban drámai sebességgel. Nemrég jöttek ki a 2022-es számok, és újra szomorú rekord dőlt meg. A két népegyház egy év alatt együttesen több mint 1 millió egyháztagot veszített el. Az evangélikusok 745 000 hívőt, és több mint a fele aktívan kilépett, a katolikus egyházat 500 000-an hagyták el egy év alatt. A tavalyi, szóval 2022-re is hasonló számokat várunk. Van egy ellentétes trend, az ortodox hívek száma tavaly óta a 3-szorosra ugrott, most kb. 4 millió, ami nagyrészt az ukrán és a közel-keleti keresztény menekülteknek köszönhető. Amit homály fed, az a muszlimok aránya. Van, aki 5,5 millióra becsli, mások 7 milliónál is többre. Ez úgy az össznépesség 7-8%-a.
De a leggyorsabban növekvő csoport az a felekezetek nélkülieké. Igen, felekezet nélkülieké, szóval a teljesen szekuláris embereké, és innen nézve úgy gondolom, hogy súlyos krízisben van a kereszténység Németországban. Ennek a krízisnek van külső és belső szférája. A belső krízis az egy identitás kérdés, a küldetést illeti. A keresztény fősodor egyre jobban idomulna a világi közeghez és a trendekhez. Egyre kevésbé lehet megkülönböztetni az egyházi állásfoglalásokat a mainstream, társadalmi, a tudományos, etikai, közéleti irányelvektől. Ez egyrészt növeli a kohéziót az állami és az egyházi szféra között, eléggé zökkenőmentesen működik, ugyanakkor felveti a kérdést, hogy szükség van-e még egyáltalán a népegyházra, vagy az evangéliumi mozgalmakra, hiszen adakozni máshová is lehet. Ez a belső krízis számokban mérhető, kilépési számokban. És követhető lenne az egyházi teológiai vitákban is, ha lenne vita. Mert igény lenne rá, lenne igény arra, hogy konzervatív, liberális, progresszív véleményeket ütköztessenek, de ez a vita már lecsengett. A különböző csoportok már alig érintkeznek, leginkább szekértáborokból üzengetnek egymásnak, és mindenki beveszi magát a saját vélemény buborékába. Arra is lenne komoly igény, hogy megemészszük a nagy megrázkódtatásokat, például a felszínre bukkanó szexuális abúzus botrányokat, amikkel tele volt a sajtó most télen is. Szinte minden egyház érintett, és persze temérdek világi intézmény is, de nem ők állnak a reflektorfényben, hanem a keresztények. Az evangélikusok jelenleg rengeteg pénzt és erőforrást fordítanak a feldolgozásra, de ez is mintha egy megfelelési kényszerből történne, szekuláris értékek mentén a szekuláris közvélemény előtt mosakodnak. Pedig szerintem az ilyen belső krízis lehetne esély arra is, hogy visszatérjünk a lényeghez, az origóhoz, Krisztushoz. Esély lehetne a valódi bűnbánatra, aminek a feltétele nem az áldozatok megkövetése és a jóvátétel, az a bűnbánat következménye, hanem a bűn gyökerének a tüzetes feltárása. Az üllött közerkölcs egyházi adapciója, a szexuáletika, amit átvettek a szexuális forradalomból, a progresszív ideológiák teológiai legitimációja. Ezáltal kerültek az áldozatok abba a helyzetbe, amibe kerültek, a cinkos szerepébe, ami egy dupla abúzus. És ez késleltette a feldolgozást is, ezért kullog az evangélikus egyház 10-20 évvel a katolikus mögött, de még a világi intézmények és pártok mögött is. Ezzel kéne szembenézni, de ennek kevés jelét látom. A külső krízis számokban nem mérhető, de szintén rengeteg jele van, például, hogy egyre kevésbé vonzó a muszlimok számára a vallások közti párbeszéd. Ami katasztrófa, mert egy keresztény hagyománnyal rendelkező országban, ahova ugye egy jobb élet reményében jöttek sok millióan, az nagyon fontos lenne, hogy lenne párbeszéd. Muszlim részről lett volna igény, akár a komoly hitvitára is, a muszlimok szeretnek vitatkozni a hitükről, de az igazság az, hogy nem volt kivel. Mert a keresztényeknek derogál, hogy megvédjék a hitüket, legalábbis a mainstream keresztényeknek, és főleg, hogy térítsenek, az valahogy nem egyezik a világképükkel. Azt tapasztaljuk, hogy a muszlimok nem veszik már komolyan a liberális keresztényeket, számukra nem vonzó az életmódjuk, a másod-harmad generáció másfelé orientálódik, részben radikalizálódnak, jönnek az iszlamisták, a háborús övezetekből terjesztik az új és fundamentalista elveket. És mindezzel szemben a keresztények többsége közömbös. Pedig, és ezt is mérjük, megfigyelhető, hogy egyre több a keresztény ellenes túlkapás, például a menekülttáborokban és a migráns közegben. Mert kihez forduljon egy szír, egy afgán vagy afrikai keresztény, ha a muszlim menekülttársai bántják, vagy ha a családja üldözi, mert megtér. A hatóságok ezzel nem törődnek, nem igen firtatják, a sajtót nem érdekli, a gyülekezetek, akik úgy, ahogy integrálják a hívő távol-keletieket vagy közel-keletieket, inkább csendben maradnak.
és ez is megfigyelhető úgy általában, hogy kevés szó esik a hittestvérek üldözéséről. Az valahogy nem fér össze a woke önkritikával. A két népegyház régebben 5-6 évente közösen közölt egy beszámolót, aminek az volt a címe, hogy ökumenikus jelentés a keresztények vallásszabadságáról világszerte. A tavalyi jelentésről lemaradt, hogy keresztény. Egyszerűen, hogy keresztény vallásszabadságról már nem szeretnek beszélni, hanem úgy fogalmaznak, hogy a vallásszabadságot azt védik keresztény szemszögből. Ez a pártatlanság kissé bizarr, és az is aggasztó számomra legalábbis, hogy a közéletben terjed a keresztény ellenes hangulat, amire szintén nincs reakció. Nemrég jelent meg az OIDEC Europe, egy ausztriai bécsi NGO, aki méri a keresztények elleni intolerancia és diszkriminációs cselekményeket, és a tavaly évi jelentésükben az volt az eredmény, hogy 70%-kal nőtt a keresztény ellenes bűncselekmények száma egy éven belül, ami egy brutálisan nagy szám. Németországban tavaly 231 minősített gyűlölet bűncselekményt jegyeztek. Ezek csak a dokumentált esetek. Németország messze vezet az összes európai ország között. Az erőszak egyelőre nagyrészt tárgyak ellen irányul, vandalizmus, templomok, kápolnák, kálváriák, keresztény műtárgyak, emléktárgyak rongálása, megszentségtelenítése és egyre több a gyújtogatás. Múlt évben 41 templomban gyújtogattak Németországban. De embereket is érnek atrocitások. Az elkövetők indítéka változó, az EBS jelentése szerint a legtöbb eset szélsőséges balos alakulatok akciója, antifa, feminista tüntetők és LMBTQ csoportok lépnek fel emberek ellen is, de vannak jobbszélső, neonáci csoportok is, sátánisták, és egyre több az iszlamista elkövető. Mindez továbbra is alig éri el a nyilvánosság inger küszöbét. Másrészt viszont folyamatos a sajtóösztűz, a konzervatív, idézőjelben konzervatív keresztények és az általuk képviselt felfogás értékrend ellen. Jellemző a kettős mérce, a sztereotíp ábrázolás, a gúny, a rágalmazás, uszítás, lehúrogják az ellenkező véleményt, az illetőket ellehetetlenítik, és mindezt a szólásszabadság nevében. Közben egyre több feljelentés és per indul keresztények ellen gyűlöletbeszéd miatt, gyűlölet bűncselekmény vádja alatt, és akkor elég, ha egy keresztény kinyilvánítja a meggyőződéseit, akár a szószéken is, már bajba kerülhet. Egyre többször fordul elő az is, hogy keresztény egyetemista csoportokat nem akkreditálnak a diáktanácsnál, nem kapnak termet, nem tarthatnak rendezvényt, vagy zavarják, tüntetnek ellenük, nem osztatnak szórólapokat. Ilyenek történnek. Az elnémítást követi az elnémulás. Ez év elején ugyanez az OIDEC készített egy dokumentációt arról, hogy hogyan gyakorolnak öncenzúrát a hívő egyetemisták. Elnémulnak, inkább nem vállalják fel a hitüket, nem mondják, hogy vallásosak, mert félnek a szekuláris intoleranciától, és ez már egy bevett fogalom. Akár elbizonytalanodnak saját hitükben, és ez nagyon szomorú, mert nem kéne, hogy így legyen, mert az egyházaknak még van súlya, vannak anyagi és intézményi forrásaik, és ezt nyugodtan latba vehetnék, csak egyre kevésbé teszik. Szerintem ma a hit kiüresedése a legnagyobb probléma, és a legnagyobb zsarnok a belső cenzúra. A félelem, ami ugye nem jó tanácsadó, mert szerintem nem kéne visszavonulót fújni, hanem újra vele kéne állni a társadalmi vitákba, a mozgásokba, jelen kéne lenni. Remek üzenetünk van, élhető alternatíváink, narratíváink, és ezt kéne felvállalni, ezzel kéne sokkal többet és sokkal offenzívabban jelen lenni a társadalmi színtereken. Nemrégiben egy a keresztényekkel szembeni intoleranciával és diszkriminációval foglalkozó Európai Megfigyelő Központ egy osztrák dokumentációjában a keresztény egyetemistákról értekezett, akik körében talán a kulturálisan nagyon színes közegnek köszönhetően mindennapos az öncenzúra.
Az egyetemi hétköznapokról, a keresztény és a muszlim fiatalok együttéléséről, a valláshoz való viszonyáról saját tapasztalatai alapján egy Németországban tanuló magyar diáklány, Mészáros Orsolya beszélt a Hit Rádióban. Elsősorban azt szeretném elmondani, hogy jelenleg csak pár hónapja vagyok itt kint, az Észak-Rajna-Vesztfália nevű tartományban, amit leginkább, ahogy megfigyeltem, inkább egy katolikusabb régiónak mondanám, hogyha így be kellene osztani így az országon belüli viszonyokat, illetve mindent, amit mondani fogok, meg minden válasz a kérdésekre, az teljes mértékben saját tapasztalatból, megfigyelésekből, beszélgetésekből lesz. Úgyhogy semmilyen kutatást, meg semmilyen pontos számokat, adatokat nem tudok mondani, de amit megfigyeltem, az az, hogy tulajdonképpen leginkább most elsősorban a németekkel kapcsolatos beszélgetések alapján szinte a legtöbb diáknak volt gimnáziumban, általános iskolában hittanórája, tehát úgymond kereszténységgel mindegyikőjük találkozott, viszont ezzel kapcsolatban nagyon divers, meg nagyon megoszlott a vélemény a fiataloknál. A németek, tehát a nem nemzetközi háttérrel rendelkezőknél leginkább egy passzivitást, vagy kifejezetten ellenséges viszonyt veltem felfedezni, de nem éreztem soha azt, hogy ez az én irányomban történne. Leginkább, amikor megtudták, hogy keresztény vagyok, egyébként egy kollégiumban élek, körülbelül 100-an laknak itt rajtam kívül, az volt rögtön az első reakció, hogy én nem is ismerek így korombeli keresztényt, és hogy a koliban valószínűleg én vagyok az egyetlen, aki még mindig keresztény, és ezt így tartja. Úgyhogy ebből kifolyólag is több beszélgetésre sor került, de leginkább azt figyeltem meg, igen, és az még egy nagyon fontos tényező, hogy ahol tanulok, az egy kisváros, és ez egy egyetemi város, ahol műszaki egyetem van, tehát az embereknek nagyon műszaki beállítottsága van. Szerintem ez a válaszokhoz hozzá is járul, tehát nagyon meglepően reagáltak arra, amikor mondtam, hogy nem csak, hogy keresztény vagyok, hanem, hogy én ezt így tényleg el is hiszem. Tehát, hogy nem feltétlenül ez egy kulturális háttér, amit mondjuk örököltem, és akkor mondjuk heti szinten járok istentiszteletre vagy misére, hanem ebben tényleg hiszek, és élő hitem van, és hát számukra ez például nagyon megdöbbentő volt szinte minden esetben, hogy nem csak egy etikai, morális, kulturális szinten hordozom ezt, hanem ebben hiszek, és erről egyébként szívesen beszélek is. Voltak, akik kifejezetten semlegesek voltak ebben az irányban, tehát, hogy érintkeztek a kereszténységgel, és ilyen háttérből jönnek, és hát rájöttek tulajdonképpen, hogy ez nem az ő útjuk, és nem nekik való, vagy legalábbis amit ők megtapasztaltak, annak alapján ilyen jellegű döntést hoztak, és nem érintkeznek vele, és voltak pedig, akik kifejezetten azért cinikusan álltak hozzá, tehát inkább negatív felhangú kérdezgetést láttam, és voltak, akik pedig meglepettséggel, szóval kifejezetten érdeklődően kérdeztek, hogy akkor ez most hogy is van nekem, miért éri meg kereszténynek lenni. Tulajdonképpen a kereszténységet egy olyan intézménynek találják, ami nagyon, nagyon megosztja az embereket. Vagy én legalábbis a beszélgetésekből ezt szűrtem le, meg van, aki ezt így ki is mondta. És pont amiatt nem tudom most pontosan, hogy ez a német történelemmel mennyire kapcsolódik össze. Szerintem lehet közötte összefüggés, de pontosan emiatt ők nem nagyon akarnak olyan irányukban állásfoglalni, meg részt venni, ami az embereket megosztja, és emiatt nagyon is idegenkednek magától a kereszténységtől, illetve az egyháznak, vagy hát a bibliai értékeknek hát mondani explicitségétől, attól, hogy feketén-fehéren nyilatkozik egyes helyzetekben. Saját beszámolóik alapján így maga az egyházak, például a német katolikus egyházban is visszatetszést
véltek felfedezni, tehát például az egyik ismerősöm mondta, aki első áldozó is volt, meg bérmálkozott is, tehát eléggé sokáig ebbe benne volt, és aztán még minisztrált is egy ideig. Ő egy teljes mértékben ilyen családba született bele, de ez leginkább kulturális szinten volt meg benne, és benne az nagyon kiverte például a biztosítékot, hogy ha valaki mondjuk a német katolikus egyház tagja, akkor ez az alapján történik, hogy az ember beleszületik, tehát ha a szülei már tagok, akkor a gyermek is az lesz, és amint eléri az a bizonyos tag, vagy abba a szakaszba lép, hogy már rendszeresen kap fizetést, akkor állami szinten a fizetéséből egy úgymond valami egyházi adószerűséget automatikusan levonnak. Ezt most nem hiszem, hogy ezt kérdeztem a százalékot, ezt nem tudtam megmondani, nem hinném, hogy ez most pontosan 10-nek lenne elkönyvelve, de tulajdonképpen, amikor már keresőképes az ember, akkor az egyház automatikusan a fizetéséből egy részt magának levon, illetve az, hogy kikerüljön valaki ebből, sem annyira egyszerű, tehát az egész kilépési procedúrát azt kérvényezni kell, sok dokumentumot kell kitölteni, sőt, aztán élőben, mire eljut a folyamat odáig, meg is kell indokolni nyomatékosan, hogy miért is szeretne kilépni, és az egészet pedig egy bizonyos összeg fizetésével zárják le, tehát még utána egy díjat is kell fizetni. És ez többektől hallottam, hogy nagyon, nagyon visszatetszőnek találták, illetve ami engem abszolút meglepett, hogy nagyon sokan a kereszténységet összekapcsolták a nácizmussal, és tulajdonképpen mondták, hogy a nácik is keresztények voltak. Ebben egyébként én nem gondoltam nagyon mélyen még bele, de hogy igen, ettől próbálnak szerintem még jobban tartózkodni. Az egyetemi városban, ahol Orsolya a tanulmányait folytatja, természetesen muszlim diákok is tanulnak. A keresztény és iszlám kultúrájú diákok együttéléséről, kapcsolatáról, a kulturálisan igencsak színes közegről is kérdeztük őt. A kollégium, ahol lakom, egészen közel van egy mecsethez, vagy hát egy muszlim kulturális központhoz tulajdonképpen, és mindig, amikor megyek egyetemre vagy munkába, akkor hát elmegyek mellette, és látom, hogy nagyon, nagyon látogatott, és nagyon-nagyon mindig tele van a parkoló, nagyon sokan vannak ott, tehát nagyon aktív tagok vannak. Egyébként az egyetem maga egy nagyon nemzetközi egyetem is, úgyhogy rengeteg országból vannak itt diákok, és rengeteg háttérből is. Ami egyébként számomra meglepő volt, hogy maga ez az irányzat is mennyire divers, és ezt pedig úgy értem, hogy akik ilyen háttérrel rendelkeznek, ott is ugyanúgy megtalálható, mint mondjuk a kereszténységen belül, hogy vannak, akik nagyon-nagyon csak kulturális szinten élik ezt meg, és például csak mondjuk a családdal megünneplik a Ramadánt, ugyanúgy, mint ahogy nálunk mondjuk a kereszténységben így azért a karácsonyt megünnepli szinte mindenki, de például rengeteg lány van, aki egyáltalán nem is hord hijabot, és ezek is, hogy mondjuk kiderültek, hogy ki milyen háttérrel rendelkezik, ez sem explicit módon történt meg, hanem csak pár szóváltás során, hogy ja, igen, nem tudok jönni, mert nem tudom, akkor ünneplem a Ramadánt a családdal este, vagy ilyesmi. Tehát sok esetben nem is nagyon lehet megmondani ránézésre, ha lehet ezt mondani, hogy ki melyik irányzathoz tartozik, és azokkal, akikkel beszélgettem, és jobban benne vannak, jobban tartják a vallást, ők maguk is úgy nyilatkoztak, hogy tulajdonképpen ez egy nagyon személyes és belsőséges dolog számukra, és nekik teljesen mindegy, hogy ki miben hisz, sőt az egyikőjük egyébként mondta, és ez is meglepett, hogy tulajdonképpen a zsidók, a keresztények és a muszlimok testvérek, és hogy így is tekint ránk, sőt, ez pedig egy olyan beszélgetés követte, hogy ő maga kezdett el kérdezgetni engem az én hitemről, a kereszténységről, hogy nálunk kicsoda Jézus, mert azért ugye korábban meg a Bibliában vannak hasonló karakterek,
vagy hát pontosabban ugyanazok a karakterek, meg hasonló történetek is le vannak írva, és érdekes volt nagyon ezekről beszélgetni, bár ez a fiú nem itt nőtt fel, tehát nem keresztény kultúrájú országból származik, és ezért is volt szerintem ennyire érdeklődő, de egyébként van nagyon mozgás, és egyiket sem mondanám egy nagyon erős tömbnek, tehát amit mondtam, nagyon divers maga a muszlim közösség is, sokan vannak, akik úgy jöttek mondjuk Törökországból, vagy más muszlim országból ide Európába, hogy egyértelműen a szabadságot élik meg. Van, amelyikőjük az LMBTQ közösség tagja is, és mondta is, hogy bár ő ezt kulturálisan tartja, de sok mindennel nem ért egyet, és itt Európában végre például megmeri fogni a barátnője kezét lányként, vagy ezt nem szégyelli, vagy otthon például a családjának ezt nem merné elmondani, illetve van, aki pedig pont emiatt ki is szakadt, de ez egyébként a keresztények esetében is elmondható, mert az egyik nagyon vallásosabb muszlim ismerősöm, például egy német fiú, aki evangélikus háttérből tért át a muszlim hitre. Természetesen a kulturális ellentétek is előjönnek a mindennapi beszélgetésekben, az alapjában véve elfogadó egyetemi közegben. Mint számos felsőoktatási intézményben, itt is téma az izraeli-gázai konfliktus, amely nagyon megosztó a diákok körében is. A jelenlegi konfliktus, ami a Közel-Keleten zajlik, ez egy nagyon megosztó téma, nem csak itt, hanem nagyon sok helyen is, és hát itt is szóvá került. Persze, tehát ezeket a beszélgetéseket nem úgy kell elképzelni, hogy rögtön már ilyen témákról van szó, szóval sokukkal egy kollégiumban élek, sok mindenről beszélgetünk, és van, hogy egy beszélgetés elkanyarodik ide, tehát ez sok minden előzi meg. De igen, az például egy érdekes élmény volt, hogy tudtam, vagy hát így azért most ilyen hátterű emberekkel kapcsolatban azért persze van egy sejtésem, hogy ebben a témában nem fogunk egyetérteni, és nem is feltétlenül kanyarodok rá direkt erre, vagy nem is kezdem a beszélgetést ezzel a témával, de igen, ebben az esetben is például az történt, hogy eléggé jó ismerősök voltunk, meg sok mindenről beszélgettünk, és aztán pont akkor kezdődött, ez egyébként pont az október 7-e után volt, tehát pár nappal utána, és akkor volt, hogy erről végül szó esett, és ebből adódott tulajdonképpen az, hogy a fiú nagyon meglepődött, hogy én hogy tudok Izrael párti lenni, úgyhogy ő ismert engem korábban, tehát ezelőtt a megnyilatkozásom előtt, és igazából egy elmondása alapján egy normális embernek ismert meg, nem pedig, mert maga az ellentét az nagyon mélyen gyökereződik, és az, hogy ő is milyen álláspontot vall, és én is milyen álláspontot vallok, ez körülbelül mind a kettőnknek egészen a gyerekkorunkig visszanyúl. Tehát most ebben nem is nagyon mennék bele, de többé-kevésbé egyébként én megértettem, hogy ő miért gondolkodik úgy, ahogy, és ő is meg akarta érteni azt, hogy én miért gondolkodok úgy, ahogy, és ez például egy pozitív élménynek mondanám, de végül is nem nagyon sikerült átadnom. Úgyhogy emiatt ez esetben pont el is mérgesedett a viszony, mert ezen a területen nem jutottunk dűlőre. És valahogy olyan a légkör is olyan volt, hogy egyszerűen nem tudtunk nagyon megmaradni, és ez viszont nagyon érdekes, hogy tulajdonképpen közvetlenül egyikünknek sincsen olyan érdekeltség, hogy egyikünk családtagja, hozzátartozója, ismerőse sem harcol, vagy éppen van ott azon a területen, és senkinek nincsenek áldozat hozzátartozói, és egyikünk nemzetéről sincsen úgy kvázi nemzetéről szó, de mégis egy ilyen légkör ki tud alakulni, hogy a két ember, akik előtte nagyon jó viszonyban voltak, egyáltalán nem beszélnek egymással. A vallás és szólásszabadság tekintetében főként a szeretetre, a tiszteletre és a toleranciára hivatkoznak a németek, ügyelve a kisebbségek teljes elfogadására, ami kétségtelenül bibliai tanítás. Tehát saját hitrendszerük részigazságaival támasztják alá gondolkodásukat. Maga a vallásszabadság leginkább ugye az abortusz kérdésben, meleg kérdésben merülhet fel,
és Németországban pár éve már a melegházasság az elengedélyezett, és melegpárok fogadhatnak örökben gyermekeket, tehát vannak úgymond szivárvány családok, és maga a német nemzetben és meg az emberek magatartásában is azt figyeltem meg, hogy nagyon a szeretetet is, tehát azt, hogy egymást, a társadalmat, az országot, a népet szeretik, ezt úgy fejezik ki, hogy szabálykövetőek és leginkább tisztelni szeretnék egymást, és toleránsak szeretnének lenni, és ezt ebben a témában is abszolút érzékelem. Tehát akármerre megy az ember, kávézótól kezdve, nem tudom, még akár turkálókon át, étterem, bármilyen központ, ahol múzeumok, mindenhol fel van tüntetve, hogy ők egy toleráns nemzet, és ebben a kérdésben elvárják azt, hogy akik ott vannak, azok is toleránsak legyenek, illetve hát nyilván kollégiumban, egyetemen, meg még inkább ezt tapasztalom, tehát mindenféle feliratok, üzenetek, matricák, mindenhol ez az üzenet, tehát a tolerancia üzenete van nagyon kiemelve. Ez az, amit tulajdonképpen implicit mondanám, hogy hat. Explicit módon ilyen jellegű beszélgetésekben nem nagyon vettem részt, és nem is nagyon hallottam embereket erről beszélgetni. És ennyi fért bele mai műsorunkba. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Összeállításainkból is láthatják, hogy mind keleten, mind nyugaton komoly kihívás ma kereszténynek lenni. Ezért fontos, hogy imádkozzunk az aktuális problémákért, nehézségekért, amelyek felkutatásában és ismertetésében az égbe kiáltó a jövőben is segítségül kíván lenni. Ezért egy hónap múlva ismét jelentkezünk. Viszontlátásra!